annyi fokú végértünk ma, hogy tök mindegy, nem? Összegzés. Kezd előre? Összegzés. Jó volt. Jó volt. Jó volt. Csak fárasztó. Miről beszélsz? Kicsikét be vagyok pipázva, lehet, hogy el is vagyok ázva, lehet, hogy a kelletén élnél tényleg többet hibázva, de valahogy eljutok arra a pontra, hogy majd gondolkodok naponta arról a szőke lányról, aki a hajamat az éjjelbe fonta, az éjjelbe fonta álmomban, befonta, az éjjelbe fonta álmomban. Menjünk bulizni. Most? Aha. Ma este? Hát akár. Figyelj, felkapjuk ugyanezt a cuccot, napkeplács, hagyd szóljon. Nem? Fülest felhagytam a táskába, de mindegy, mert lemerült a szelem a cuccba. Amúgy se baj. Nem makrózzá. Komoly lett. Ja, elbúcsúzom most.